Sziasztok, Majer Nándi vagyok a Bozótírtás Másképp csapatából. Mint a bemutatkozó videóban is már elmeséltük Péterrel, hogy mi gépi bozótírtással foglalkozunk, és most szeretném megmutatni azt, hogy mi az a gép, amivel én 4 éve dolgozom már, mi a márkája, egy kis műszaki paraméter, és utána pedig meg fogom nektek mutatni, hogy milyen élőben a munka, hogy néz ki egy bozótírtás, erről minden videó fog készülni, és a végén egy kicsit összegzünk. Ez egy bozótírtó gép, amin erdészeti 360-as kalapácsokkal ellátott mulcsozófej van. Milyen kalapácsokról beszélek? Ezek 360-ban forgó, ugye nyilván előrefele forog, úgy darálja magá alá a bozótot, a házban mulcsol. Nagyjából ennyit a működési elvéről, mert szerintem mélyebben nem kell belemenni ebbe a műszaki kérdésbe, mert amúgy az egyszerűsége, az a tökéletességeben rejlik. Mi is a gép maga? A gép az egy hidrostatikus hajtással ellátott gumihevederes bozótírtógép. Nagyjából úgy tudnám elmondani a laikusok számára, hogy a hajtása az nagyjából egy földmunkagéphez hasonlít, egy kis 2 tonnás földmunkagéphez hasonlít, hidromotorok hajtják a gumihevedereket. Ennek a gépnek kitolható járószerkezete van, amikor ki van tolva neki a járószerkezete, azt arra szoktuk többnyire használni, hogy 60 fok környéki lejtőkön, emelkedőkön dolgozzunk. Alaphelyzetben összetolva és tökéletesen tudja abszolválni ezt a feladatot, de én úgy gondolom, amikor ilyen nagyobb letörések vannak, és az ember nem látja a bozótban, hogy van-e egy lyuk, vagy a magas fűben van-e egy lyuk, ott azért nagy stabilitást tud adni az, hogy szét van tolva neki a járószerkezete. Ez egy nagyon okos ötlet szerintem. Tehát ezt a gépet a Ferri gyártja, ez egy olasz gyár. A gépnek a neve valójában Ferri iQOO Extra. Ez egy 2019-es gyártású gép. Isten igazából, ha jól tudom, erre még nem kaptam a gyártól pontos adatot, de azt hiszem ez a 3. generációnak a kezdete. Ez a gép valójában azt hiszem az első prototípus után érkezett az enyém, mert azt konkrétan tudom, hogy a fejnek a sorszáma az 1-es, tehát ezt a bozótírtó fejet 2019-ben legyártották, és ő volt az első széria. Szinte ugyanolyan, mint mindegyik másik gép, van benne egy 3 hengeres, 40 lóerős szívódízel motor, ami valójában egy agregátként szolgál, ami meghajtja a hidraulika szivattyút. Ennek a hidraulika szivattyúnak van egy 62 liter per perc áramlási sebessége. Ez egy elég jó mennyiségű olajat tud előre szállítani a rotornak a meghajtásához. Hogy hozzá hasonlítsak, egy kis földmunkagép, amilyen 2 tonna környéki súlyban mozog, annak nagyjából ilyen 25 liter per perces hidraulikaolaj szállítása van. Ezzel szemben ez egy nagyon-nagyon-nagyon erős gép. Innen jön az, hogy nyilván hidraulikával hajtott eszközöket lehet ráaplikálni. Többféle gyártó létezik a piacon, többféle eszközt lehet ezekre a gépekre rászerelni, de most itt maradjunk az alapverziónál, gépi bozótírtás. Isten igazából ezzel el is mondtam minden műszaki paramétert, amiről tudni kell. Semmi extra nincsen, a sárga szín az azért van, hogy jobban lássuk, tehát semmi varázslat nincs ebben az egészben. A villogó az azért van, hogyha az útszélén dolgoznánk, vagy kommunális munkát csinálnánk, magas fűnyírás, rézsükaszálás, akkor érdemes felhívni magunkra a figyelmet, mert sajnos manapság nem figyelnek az emberek kellőképpen az útszélén dolgozó emberekre, úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog. Van egy távvezérlője, mert ugye azt nem is mondtam, hogy távvezérlésű gépről beszélünk. A távvezérlő az kvázi így néz ki, többféle gyártó is van, mindegyik gépgyártó a sajátját mondja a legjobbnak, én szerintem mindegyik tök jó. Ez rám van csatolva, de ezt majd a videón látni fogjátok, és így megyek a géptől. Azért próbálok egy tisztes távolságot tartani lehetőség szerint. Nyilván sajnos a mai világban a bozótot vagy az elhanyagolt zöld területet az nagyon sok ember ingyenes szemétlerakónak nézi, ami ez egy nagyon nagy probléma, és ezért nagyon-nagyon kell figyelnünk arra, mert azért a kő az nem nagy ellenségünk, azért nem tesz jót a kalapácsnak, de a fa a fémmel jól bánik, de a fémmel már nem. Tehát nagyon sok esetben a szeméttel, nagyon kell figyelnünk a szemétre, majd erről az egész munkavédelmi dologról a bozótírtásban egy külön videót fogunk majd forgatni.
Tehát arról szól ez a történet, mint mondtam nektek, ez egy 3 hengeres. Ebben az esetben egy Isuzu névre hallgató motor, amúgy nem árulok el szerintem semmiféle titkot azzal, hogyha azt mondom, hogy ez egy Yanmar 3 hengeres motor. Szívódízel, 40 lóerős. Isten igazából, ami érdekesség, ez ugyanaz, mint egy földmunkagép. Az adagolása egy kicsit jobban meg van oldva az üzemanyag oldalról, mert 40 lóerőt tudtak belőle kipréselni. Hogy hogyan csinálták, ügyesek. De ezt majdnem mindegyik gyártó össze tudta hozni amúgy, de nagyon profi működik a motor, eléggé megbízható, úgyhogy ezzel nincsen gond. Amúgy nagyjából semmivel nincsen gond, nyilván vannak itt kopó-törő alkatrészek, de hát ez a rezgés, ez az ütés, ráesik a fal, láttátok a videón, tehát nagyon sok minden. Ez a modell, ez még nincsen leburkolva, de majd ha szerencsénk van, akkor kapunk egy új gépet, és abban meg tudom nektek mutatni, hogy az már leburkolta a Feri, de az egyszerűség elvét vitték tovább, tehát semmi bonyodalom nincs ezen az eszközön. Ami még érdekes lehet, ami nincsen benne a földmunkagépek nagy többségében, talán a nagyokban azt hiszem benne van, de a kicsikben nincs, az az, hogy a ventilátor lapát, ami ugye a hűtést szolgálja, a víz és a hidrolikaolaj hűtését szolgálja, az egy gombnyomásra, amit meg fog mutatni a távvezérlőn, egy gombnyomásra meg tudja a lapátoknak a dőlésszögét változtatni, és ezáltal ugye a szívásból átmegy egy fújásba, és hátul a hűtőről lefújja a burkolat és a hűtő közé beszorult ágakat, fűszálakat, egyéb mindenséget. Halál egyszerű. Lecsukod, felnyitod, Isten igazából az oldalán 2 gumipánttal leszorítod, 2 teleszkóp fenntartja, tehát ennél egyszerűbb dolgot nem lehet csinálni, nagyon könnyen szerelhető, és szerintem látszik is rajta azért, hogy ez már kapott, mert azért ebben van 1400 üzemóra ebbe a gépbe, de ez kapott már fát, kapott már követ, kapott mindent, és még tök jól bírja, tehát nagyon nem tört el, tehát szerintem az egyszerűsége az egyben a tökéletessége is. Hogyha Péter még tovább jön ugyanarra, ahol az előbb volt, akkor meg tudom mutatni nektek azt, hogy itt vannak a hidrolikatömlők, itt vannak a vezérlőtömbök, itt vannak a mágnesszelepek, itt van a távvezérlésnek az agya és a biztosítéktábla. Ugye a földmunkagépekből megszokott légszűrőházzal, benne a 2 darab légszűrő, ugye egy belső és egy külső szűrő, tehát egy elsődleges és egy másodlagos szűrő. Hidrolikatartály, hidrolikaolaj, ez a gép 68-as olajjal működik, ez a hozzáértőknek mond valamit, szerintem a laikusoknak teljesen fölösleges. Fölösleges információ, annyi, hogy a 46-os olaj a sokkal higabb, a 68-as olaj az pedig egy ilyen mészszerű anyag, főleg, hogyha hideg. Biztos a hidrolika szivattyú meg a fordulat miatt csinálta ezt a Feri. Erre még nem találtam választ egyik könyvbe se, de majd megyünk a gyárba, ott is fogunk csinálni egy videót, és talán ott majd a mérnök el fogja mondani nekünk, hogy ez miért is van, engem konkrétan érdekel. Én mindig azt szoktam mondani, hogy ebbe a kis testbe, ami alaphelyzeten, ha jól emlékszem, 1400 kg a bozótírtó fejjel együtt, vagy 1500 talán, és abból 300 kg a bozótírtó fej, tehát egy nagyon könnyű kis testbe bele van építve egy földmunkagép, egy dózer, és hívjuk csúnyán, Péter, fűnyíró. Tehát ezt nem szeretjük, ha ezt mondják az eszközünkre, de füvet is lehet vele nyilván vágni. Előrefelé ennek az eszköznek nagyon egyszerű a hidrolika kivezetése, ugye látjátok, 2 darab, 3, azt hiszem ez 5/8-os tömlő, viszi az olajat a rotorhoz, a hidrolika motorba, faster, gyors csatlakozókkal van szerelve ez az eszköz, megvan, azt hiszem, most ez nem akarok hülyeséget mondani, de szerintem így a géphez képest ez egy ilyen 45 fokban van elhelyezve, és akkor még ugye lefele nyomják a tömlőt. Nagyon egyszerű, halál egyszerű, gyorsan szerelhető, nincsen komplikáció, és Isten igazából ár-érték arányban én úgy gondolom, hogy a legolcsóbb, vagy hát inkább a legjobb kuplung a piacon, gyors csatlakozó, amit pillanatok alatt lehet cserélni, és mindenhol elérhető. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogyha valami hibád van, akkor befutsz egy hidrolikával foglalkozó boltba, és azt mondod, hogy szeretnék egy ilyen hidrolikus gyors csatlakozót, és nagyjából szerintem mindenki ki tud szolgálni ezzel. A Feri nagyon jól kitalálta azt, hogy 40-50 centi magasságra fel lehet emelni a fejet. Hullámzó funkciója is van ennek az egész eszköznek, tehát egy talajkövető funkció. Leteszem a fejet a földre, lezárom a klapnit, hátrafele mulcsozok, bekapcsolom a talajkövetőjét, és a talajkövető az ilyen hullámzó módszerben szépen leköveti
az egyenletlenségeket, és mindenhova belemegy, és le tud mulcsozni. Nagyon jó dolog ez különben. Megmutatom a távvezérlőt, semmi bonyodalom nincs ebben az egészben. Van egy áramtalanító kapcsolónk, van egy szivattyú kapcsolónk, ezzel kapcsoljuk be a szivattyút, van egy fordulatszámállítónk, ami a motor fordulatszámát szabályozza, van egy hidraulika szivattyú áramlás állító potméterünk, amivel ugye tudjuk kvázi azt lehet mondani, hogy a motor fordulatszámát át tudjuk vinni a hidraulika a rendszerbe, és nagyjából ezzel ugyanazt a fordulatszámot tudjuk állítani. Van 2 darab AUX kapcsolónk, az AUX-okkal ugye más néven kimenet, extra hidraulika csatlakozási lehetőség, ezekkel tudjuk működtetni például az én esetemben a klapnit, és még rá lehetne bármilyen eszközt, amihez kell hidraulikus mozgatás, rá lehetne kötni. Van egy irányváltó kapcsolónk, néha használom, néha nem. Na 4 évben szerintem 2 kézen meg tudom számolni, hogy mennyiszer használtam. És ugye ez nagyon fontos, hogy ezek az eszközök, például a bozótírtófej, az én esetemben ugye ez egy 360-as kalapáccsal ellátott bozótírtófej, és ezt 2 irányba tudom használni. Mert ugye előrefele bozótot írtunk, és amikor hátrafele forog a rotor, akkor pedig a szártépést használjuk, és ezt így tudom állítani. Tehát előrefele forog a rotor, hátrafele forog a rotor, van még rajta egy indítógomb, egy kikapcsoló gomb, és ugye egy nagyon fontos gomb, amiről nekem már sajnos a vízzáró rétegem lejött, de nem ázik be, hála Istennek, elég jó ez a távvezérlő. Van egy, amit már említettem az előbb, ez a ventilátornak a hidraulikus állítását szabályozza, tehát ezzel kapcsolom be, és ugyanezzel kapcsolom ki. Van benne egy automata funkció, jól emlékszem, 7 másodpercig nyomva tartva a gombot, automatán, most nem akarok hülyeséget mondani, le van írva a könyvbe, de néhány percenként automatán mindig lefújja magáról a szemetet hátul a hűtőről. Ez ugye mutatják a kis jelzések, a piktogramok, tehát van nekünk egy lánc, ugye a nyomtáv szélesítés szét és össze, van nekünk egy előre-hátránk, van egy járószerkezet gyorsaságát szabályozó, tehát a hidromotort, ami hajtja a járószerkezetet, egy állítógomb, amivel a gyorságot tudom állítani. Ugye látszik is, hogy van egy piros tartomány, én afölött dolgozom a géppel, ott szépen lehet kezelni, nem ugrál, nem pattog, nem csinál olyan dolgokat, amire nincsen szükségünk. És akkor ugye itt van egy steering fader, ez Isten igazából abban segít, hogyha mondjuk egy rézsűn dolgozol, és elkezd mondjuk balra lefelé tartani a gép, mert ugye húzza le a fejet a gravitáció, stb. Dőlni akar a gép, akkor egy kicsit rákormányzol, és akkor egyenesen tudod tartani a rézsűn. Nagyon-nagyon jó kis dolog. Ugye itt van nekünk egy jobbránk, egy balránk, ezzel emeljük az eszközt föl meg le, és ugye itt van az, amit az előbb mondtam, a hullámzó funkciónak a kapcsolója, tehát ezt látod is, megnyomod a gombot, leteszi a fejet, és szépen követi a talajnak a mondáját. A dudát kikötöttem, nem szeretem a duda hangját, mert ugye ez indításkor, ugye ez kötelező dolog amúgy, nem szokás kikötni, de én megtettem. Ugye amikor indítod a gépet, hogy mindenki figyeljen és lásson és hallja, egy dudaszóval indítja a gépet, engem idegesített, én lekötöttem. Ez pedig ugye a nyuszi és a megszokott csiga funkció, tehát hogyha fel van tekerve mondjuk kompletten a hidraulika, a gyorsaság a hajtómotornak, és bekapcsolom a nyuszi funkciót, hát én most nem akarok hülyeséget mondani, jól emlékszem, 9 km/h sebességet is el tud akár érni, nem szoktam használni, nem tesz jót a járószerkezetnek, ez nem kerekes gép, ez gumihevederes gép, ezzel nem kell száguldozni, ez nem arra lett kitalálva. És Isten igazából ennyi az egész történet. Van egy kijelzőnk, ezen a digitális kijelzőn azt viszont meg tudom mutatni, elindítjuk a programot, ugye ilyenkor nem engedi, amikor be van kapcsolva a rotorirány, és akkor bekapcsolódott Hát sajnos nekem a kijelzőm kapott egy kis pofonkát, de ugye mutatja azt, hogy nyuszi módban van, vagy csiga módban van, azt tudod állítani, mutatja ugye az olajnyomás megfelelő, az akkumulátor töltöttséget. Ha valami probléma van egy kis háromszög, ami jelzi ezt a funkciót. Isten igazából indítás után ugye ő mutat meg is mutatom, tehát indítás után ő mutatni fog nekünk egy fordulatszámot, azt ott látjátok az RPM felirattal, ahogy elindult a gép. Hát sajnos eléggé meg van ütve a kis kijelzőm, de ott van a fordulat, azt lehet állítani, és hogyha léptetem, van egy léptető gomb, és akkor a léptetéssel tudom állítani, meg tudom nézni az olajhőfokot, meg tudom nézni a vízhőfokot, és Isten igazából a fordulat folyamatosan rajt van. Ha tovább lépteted, akkor valamilyen szoftver megmutatja, hogy az akkumulátor töltöttsége hogy áll, ami a távvezérlő akkumulátoráról szól,
utána egy ilyen verziószám, és nagyjából erről szól a történet. Ha pedig este vagy sötétedéskor dolgozol, akkor egy gombnyomással tudsz egy kis fényt tenni rá. Nagyjából erről szól a történet. 4 év alatt nagyon nem tudok elmondani rá rosszat. Egyet tudni kell a bozótírtásban, amit már megtanultam én is, meg szerintem a Péter is. Ha van 4 éve egy géped, és volt vele hiba, a hibáknak a 80%-át nem a gép okozza, hanem a gépkezelő. Nagyjából ennyit tudtam elmondani az eszközről. Ezt a videót is a YouTube csatornánkon fogjátok látni, és nagyon fontos, hogyha ilyen és ehhez hasonló tartalmakat szeretnétek még, hogy feltöltsünk és készítsünk nektek, akkor szeretnének megkérni titeket, hogy írjatok kommentet, írjatok e-mailt, megtaláljátok az elérhetőségeinket, és nagyon fontos, hogy kövessetek be minket mindenhol, YouTube-on, Facebookon, TikTokon, Instagramon, meg én nem is tudom még, hogy hol, tehát mindenhol is, és köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!